Az iparágat megrengető dübörgés nem egy motortól származik, hanem egy bejelentéstől. A Scania éppen most fedte fel kártyáit 2026-ra, és barátaim, nem játszani jöttek. Olyan gépeket dobnak a gyűrűbe, amelyek nem egyszerű frissítések, hanem a szabályok újratervezései. De ebben a játékban a klasszikusok nem adják fel. Ma egy egyedülálló utazást teszünk, ötvözve a frissen megerősített új titánokat az út jelenlegi királyaival, akik még mindig megremegtetik az aszfaltot. A 18. helytől az elsőig megmutatjuk, miért vizsgálja felül mindenki a terveit, a Mercedes-től a Volvoig. Ez egy kerekeken guruló hadüzenet. 18. szám, Scania P-széria. Listánkat a fáradhatatlan munkás nyitja, aki ritkán szerepel a csillogó brosúrákban, de abszolút nélkülözhetetlen a városok szívében és az ipari parkokban. A Scania P-széria a városi specialista és a merev alvázas kiszolgálás kiválósága. Kompakt és alacsony belépésű fülkéjével kivételes kilátást nyújt a zsúfolt környezetben, és olyan manőverezhetőséget, amelyet a nagyobb kamionok megirigyelnének. Nem az autópályára tervezték, hanem a disztribúciós központ és az üzlet közötti folyamatos útra, hulladékgyűjtésre vagy korlátozott helyű építkezéseken végzett munkára. 4 és 6 hengeres motorválasztékkal kínálják, amelyek tökéletesen méretezettek ehhez a használathoz, ahol az álló helyzetből való gyorsulás és a rövid ciklusok hatékonysága kulcsfontosságú. Felépítése egyszerű és robusztus, prioritást élvez az alkatrészekhez való könnyű hozzáférés a gyors karbantartás érdekében, minimalizálva az állásidőt. A távolsági fuvarozással megszállott világban a P-széria emlékeztető arra, hogy a szállítás az utolsó mérföldön kezdődik és végződik, és ezen a területen ez a kamion egy csendes és hatékony király. 17. szám, Scania L-széria. Ha a P-széria uralja a várost, a Scania L-széria a sárban és kavicsban kovácsolt bátyja. Ez az építőipari mindenes par excellence, az a kamion, amelyet bányákban, kiterjedt farmokon találsz, vagy olyan építkezésekre szállít anyagot, ahol az utak alig többek a földbe vájt barázdáknál. Legmeghatározóbb jellemzője a fülkéje, amely egy ellenálló alvázra van szerelve, brutális ütések elnyelésére tervezett felfüggesztéssel. A vezetési pozíció egyenes és teljes kontrollt biztosít a nehéz környezet felett. A rendelkezésre álló motorok, gyakran a robusztus 5 hengeres DC09 vagy a 6 hengeres DC13 úgy vannak hangolva, hogy masszív nyomatékot adjanak le nagyon alacsony fordulatszámon, képesek nehéz terheket elvontatni sáros emelkedőkön. Az OptiCruise sebességváltó terepjáró üzemmódok egészítik ki, és a differenciálmű zárral ellátott tengelyek gyakori opciók. Az L-széria nem rendelkezik felesleges luxussal, van védőburkolata, megerősített fényszórói és egy alváza, amelyet magas nyomású tömlővel tisztíthatsz. Ez egy tiszta szerszám, amelyet nem az autópályás hatékonyságra építettek, hanem a túlélésre és termelékenységre azokon a helyeken, ahol az aszfalt csak távoli álom. 16. szám, Scania G408. Egy lépcsőfokot feljebb lépünk az út felé a regionális terítés és az általános középtávú szállítás kiváló igáslovával. A Scania G408 a jelenlegi kínálat optimális pontját képviseli. A 6 hengeres, 408 lóerős DC13 motor az elérhető teljesítmény és a kiemelkedő üzemanyag hatékonyság tökéletes kombinációját nyújtja, ideális az autópályát és a gyakori megállókat ötvöző útvonalakhoz. A G-fülke kényelmes és funkcionális munkaterületet biztosít a felsőbb szériák túlzásai nélkül, de a hosszú munkanapokhoz több mint elegendő komfortszinttel. Ez az a kamion, amelyet szállítmányozók és flották ezrei választanak a kiszámítható és jövedelmező munkákhoz. Megbízhatósága több mint bizonyított, és teljes birtoklási költsége az egyik legversenyképesebb a piacon. Nem a legerősebb, nem a legfényűzőbb, de feltehetően a legészszerűbb. Ez az európai szállítás gazdasági gerince, egy gép, amely nap mint nap feltűnés nélkül végzi a dolgát, irigylésre méltó rendszerességgel gyűjtve a kilométereket és a profitot. 15. szám, új Scania 2026. Itt tesszük meg első megállónkat a megerősített jövőben. A Scania Super nem egy hagyományos kamion.
Ez egy nagy tonnatartalmú pótkocsi koncepció, amelyet óriási építkezések, külszíni bányászat és hatalmas ipari alkatrészek szállításának megoldásaként mutattak be. Amit a Scania 2026-ra tervez ezzel a szörnnyel, az egy akár 90 tonna össztömegű moduláris jármű, amelyet a legnagyobb 16 literes V8 motorja hajt, de egy teljesen újra tervezett sebességváltóval és tengelyrendszerrel az extrém igénybevétel kezelésére. A fülke egy erőd, panorámás kilátással a hatalmas rakományra. A kulcsfontosságú innováció az alváz architektúrájában rejlik, amely akár 10 tengelyes konfigurációt is lehetővé tesz, optimálisan elosztva a súlyt az infrastruktúra védelme érdekében. Ez a koncepció jelzi a Scania szándékát, hogy kihasítson egy szeletet a hagyományosan speciális márkák által dominált szegmensből. Nem való mindenkinek, de puszta létezése megijeszti a piacot, mert bizonyítja, hogy a Scania hajlandó megoldásokat tervezni bármilyen tonnatartalomhoz, bármilyen terepen. 14. szám Scania XT. Visszatérünk a jelenbe a legextrémebb terepjáró fenevaddal, amelyet a Scania ma kínál. A Scania XT nem csak egy kiegészítőkkel felszerelt L-széria. Ez egy teljes járműcsalád, amelyet az alapoktól a bolygó legbarátságtalanabb körülményeihez terveztek. Elérhető építőipari, erdészeti, tűzoltó vagy akár olajipari konfigurációban, az XTT az elején, az alján és az oldalain található teljes acélvédelem jellemzi, amely képes ellenállni a sziklák vagy fatörzsek ütéseinek. Szellőztető és légszűrő rendszerei felkészültek az extrém porra vagy az sarkvidéki körülményekre. A motorok mindig nagy nyomatékkal rendelkezhetnek előmelegítővel a -40 fokban történő indításhoz. Ez az a kamion, amelyet természeti katasztrófáknál vetnek be, amely fát termel ki az északi erdőkből, vagy amely platformokat lát el a sivatagban. Megbízhatósága nem opció, hanem túlélési követelmény. Az XT bizonyítja, hogy a Scania robusztussága nem marketing, hanem a pokolban tesztelt mérnöki munka, és ez az örökség táplálja minden jövőbeli extrém projektjének hitelességét. 13. szám Scania R450. A 13. helyen találjuk a jelenlegi kínálat feltehetően legkiegyensúlyozottabb és legnépszerűbb kamionját a nemzetközi távolsági fuvarozáshoz. A Scania R450 a márka hatékonysági filozófiájának megtestesülése. A 6 hengeres, 450 lóerős DC-13 motort használja, amely a Scania előrejelző rendszerével és az OptiCruise sebességváltóval együtt kategóriájában az üzemanyagfogyasztás viszonyítási alapját jelenti. Az R-fülke, különösen Highline változatában hatalmas életteret kínál, széles ággyal és kiváló tárolókkal, úgy tervezve, hogy a sofőrök heteket tölthessenek az úton teljes kényelemben. Ez a modell a nagy általános szállítóflották kedvence egy okból. A legalacsonyabb működési költséget kínálja a sofőr kényelmének és az autópályás magas átlagsebesség tartásának feláldozása nélkül. Ez egy pénzkereső gép kilométerről kilométerre, tanúbizonyság amellett, hogy a modern szállításban a valódi teljesítményt a 100 kilométerenként megtakarított literekben mérik. 12. szám új Scania Citywide BEV 2026. A Scania nem csak kamionokban gondolkodik. 2026-os bejelentése tartalmaz egy mesteri húzást a városi tömegközlekedésben is. Az új Scania Citywide BEV egy teljesen elektromos autóbusz, amely a városi mobilitás újra definiálására törekszik. Moduláris akkumulátor platformra épülve 300 kilométert meghaladó hatótávolságot kínál, ami a legtöbb városi útvonalon elegendő egy teljes napi szolgálathoz. Töltése a végállomásokon áramszedővel vagy éjszaka csatlakozón keresztül történhet. De a legmegdöbbentőbb a rendszereinek integrációja. A Scania ezt a járművet egy olyan ökoszisztéma részeként kínálja, amely tartalmazza a flottakezelő szoftvert az útvonalak és az energiafogyasztás optimalizálásához, valamint az intelligens töltőállomásokat. Az önkormányzatok és a tömegközlekedési szolgáltatók számára, akikre óriási nyomás nehezedik a károsanyag kibocsátás és a zaj csökkentése érdekében, ez nem csak egy újabb opció, ez egy kulcsra kész megoldás. Azzal, hogy most mutatják be 2026-ra, a Scania azt üzeni az egész közösségi közlekedési piacnak, hogy készen áll a megoldásuk, skálázható és tesztelt.
Ez egy olyan lépés, amely teljessége miatt ijesztő. 11. szám. Scania V8650. Elérkeztünk az exkluzív klub kapujához. A Scania V8650 a belépő a legendába. Ez a 16 literes motor 650 lóerővel és 3200 Nm nyomatékkal sokkal több, mint egy specifikáció. Ez a státusz szimbóluma egy mély hang, amely megrezgeti az aszfaltot, és a végtelen tolóerő érzése, amellyel a világon kevés motor tud versenyezni. Az R és S szériákban elérhető kamion a sofőrnek szól, aki nem köt alkut a teljesítménnyel, és az üzemeltetőnek, akinek szüksége van arra a többletkapacitásra, hogy kritikus terheket vontasson fel a legrosszabb emelkedőkön hatalmas biztonsági tartalékkal. Bár fogyasztása magasabb, munkabírása és tartósága legendás. Egy V8 birtoklása, még a belépő változatában is, egy szándéknyilatkozat. Annak beismerése, hogy a rideg számok nem jelentenek mindent, hogy a kormány mögötti élménynek, a gázpedál lenyomásakor érzett abszolút bizalomnak megfoghatatlan értéke van. Ez a motor az érzelmi híd a pragmatikus hatékonyság and a tiszta mérnöki szenvedély között, és ezért érdemel itt helyet. 10. szám. Új Scania G széria hibrid 2026. Ezt az első fejezetet a Scania legokosabb és legcsendesebb fogadásával zárjuk a közeljövőre. Az új Scania G széria hibrid, amelyet 2026-ra erősítettek meg, nem elektromos hatótávolsági rekordokat akar döntögetni, hanem egy nagyon konkrét problémát akar megoldani. Ez egy párhuzamos dízel-elektromos hibrid, amelyet olyan városi és regionális terítési műveletekre terveztek, ahol a megállás és elindulás ciklusai állandóak. A rendszer lehetővé teszi a teljesen elektromos üzemmódot, károsanyag kibocsátás nélkül és csendben, lakóövezetekben vagy városközpontokban, míg a dízelmotor egy hatékony 4 vagy 6 hengeres egység az országúti közlekedésnél vagy az akkumulátorok újratöltésénél lép működésbe. Az előny kettős. Egyrészt megfelel a városi magvak egyre szigorodó zéró emissziós szabályozásainak, másrészt jelentős üzemanyag megtakarítást kínál a fékezéskor történő energia visszanyeréssel, és azzal, hogy megakadályozza a dízelmotor legkevésbé hatékony pontján való működését. Ez a kamion nem a technológiája miatt forradalmi, hanem a gyakorlati alkalmazása miatt. Ez a Scania válasza egy olyan piacra, amelynek elektrifikálódnia kell, de nem tudja vállalni a tisztán elektromos hajtás költségeit és korlátait. Érkezése azt jelzi, hogy az átmenet fokozatos, intelligens és mindenekelőtt az első naptól kezdve jövedelmező lesz. Idáig a szilárd alapok és a jövő első meglepetései. De a Scania a leghalálosabb fegyvereit a rangsor legtetejére tartogatja. Ami most következik, azok nem csak kamionok, azok elvi nyilatkozatok a hatalomról, az autonómiáról és a technológiai fölényről. Készülj fel, mert a top 9 mindent újra definiál, amit eddig tudni véltél. 9. szám. Scania S730. Az elitet megnyitva találjuk azt, amit sokan a mai világ tökéletes országúti kamionjának tartanak. A Scania S730 nem csak egy jármű, ez a hatékonyság és az extrém komfort ökoszisztémája. Az elejében a 13 literes, soros 6 hengeres motort hordozza, amely 730 lóerővel papíron nem a legerősebb, de feltehetően a legintelligensebb. A Scania előrejelző rendszeréhez és az OptiCruise sebességváltóhoz kapcsolva ez az erőforrás olyan üzemanyag hatékonyságot nyújt hosszú távokon, amely a mágiával határos. De a valódi forradalom a fülkéjében van. A Scania S Streamline teljesen sík padlójával olyan lakhatóságot kínál, amely újra definiálja a kerekeken guruló otthon fogalmát. 2 métert meghaladó belső magasság, szinte francia ágyméretű fekhelyek, teljes konyha és olyan csend nagy sebességnél, amely egy szalonnal vetekszik. Ezt a kamiont a legigényesebb flották és azok a sofőrök választják, akik hónapokat töltenek az úton. Nem ordít nyerserővel, annak tekintélyével suttog, aki tudja, hogy ő a legjobb a gázolaj kilométerekké, a kilométerek pedig kényelemmé alakításában. A modern autópálya vitathatatlan királya, és puszta létezése feladja a leckét, amelyet mindenki más, az újakat is beleértve megpróbál majd túlszárnyalni. 8. szám. Új Scania, a XL 2026. Itt válik világossá, hogy a Scania víziója messze túlmutat a sofőrön. A Scania AXL hagyományos értelemben nem kamion.
Ez egy fülke nélküli autonóm jármű, amelyet koncepcióként mutattak be bányászati és kőfejtő alkalmazásokhoz. Ez a gép a legmerészebb és legszó szerinti fogadás az automatizálásra. Ember számára fenntartott hely nélkül kialakítását a hasznos teherre, a tartóságra és a távirányító rendszerekkel való integrációra optimalizálták. Lidar szenzorok, kamerák és radarok együttesét használja az előre meghatározott, de rendkívül nehéz környezetben való navigáláshoz, a nap 24 órájában folyamatosan szállítva az ércet. Meghajtása lehet dízel vagy hibrid, de az agya teljesen digitális. A Scania üzenete az AXL-lel 2-s. Először is, hogy uralják az érzékelési és autonóm navigációs technológiát zárt környezetekben. Másodszor, hogy készek radikálisan újra gondolni a jármű formáját, amikor az alkalmazás ezt lehetővé teszi. Ez a koncepció nem az azonnali értékesítése miatt ijesztő, hanem amiatt, amit előrejelez. A Scania azt mondja a bányiparnak, és kiterjesztve a nehéz építőiparnak, hogy az extrém termelékenység jövőjének nincs kormánya. Ez egy olyan nyilatkozat, amely megremegteti a speciális gyártókat és felgyorsítja a teljes automatizálás felé tartó versenyt a kulcsfontosságú szektorokban. 7. szám. Scania R 650. Visszatérünk a jelenbe az út egyik legtisztább vágytárgyával. A Scania R 650 a kiváló országúti fenevad, a legendás V8 szív és az R-széria prémium fülkéjének tökéletes egyesülése. Ez a 16 literes motor 650 lóerővel és 3300 Nm nyomatékkal páratlan érzékszervi vezetési élményt nyújt. Hangja, mély és tekintélyparancsoló az útfilmzenéje. Tolóereje, amely már egészen alacsony fordulatszámon rendelkezésre áll, a leghosszabb emelkedőket is sétagaloppá változtatja. Az R-Highline fülkébe szerelve a funkcionális luxus szentélye jön létre. A sofőr az abszolút hatalmat élvezi egy hihetetlenül kényelmes és jól felszerelt térbe csomagolva. Ez a kamion az igényes tulajdonos üzemeltető választása, a nehéz vagy speciális áruk szállítójáé, akinek szüksége van erre a többletkapacitásra és presztízsre. A vezetési élményre orientált dízelkorszak csúcsát képviseli. A tiszta érzelmek rangsorában sokkal előrébb lenne. Jelenléte itt bizonyítja, hogy még az elektromos és autonóm újdonságok áradatával szemben is egy óriási motor és egy luxusfülke kombinációja verhetetlen értékesítési érv marad a piac egy döntő szegmense számára. Emlékeztető ez arra, hogy a mechanikus lélek még mindig erősen ver. 6. szám. Új Scania Fulgor 2026. A 6. hellyel a Scania közvetlenül a károsanyag kibocsátás mentes, nagy távolságú nehéz fuvarozás nagy ígéretének szívébe lő. Az új Scania Fulgor H2 a hivatalos megerősítése az első, hosszú hatótávolságra tervezett hidrogén üzemanyagcellás kamionjuknak. Ez nem egy ködös koncepció, ez egy termékbejelentés 2026-ra. A Scania egy olyan járművet ígér, amely a nagynyomású hidrogén tartályokat egy új generációs üzemanyagcellával és egy puffer akkumulátorcsomaggal ötvözi. A kulcsfontosságú előny a gyors, a dízeléhez mérhető tankolás és a 800 km-t is meghaladó hatótávolság, ami a jelenlegi akkumulátor technológiával egy tisztán elektromos jármű számára elérhetetlen. A Fulgor H2-t kezdetben a logisztikai csomópontok közötti főútvonalakra szánják, ahol kiépíthető a zöld hidrogén infrastruktúra. Bevezetése az a lépés, amely leginkább aggasztja a konkurenciát, mert a tisztán elektromos hajtás Achilles sarkát támadja. E fejlesztés megerősítésével a Scania nem csupán egy lehetőséget biztosít be, hanem kijelöli azt az utat, amelyet a legjárhatóbbnak tart a valódi hosszútávú áruszállítás dekarbonizációjához. Ez egy mesteri stratégiai húzás, amely azt mondja, nekünk nem csak elektromosaink vannak, hanem megoldásunk is arra, ahová az elektromosok nem érnek el. Ez a kamion a konkrét válasz az elektrifikáció legnagyobb kihívására, a hosszú távra. A Fulgor H2 nem a hasznos terhet korlátozó nehéz akkumulátoroktól függ, hanem a fedélzeten elektromossággá alakított zöld hidrogéntől. Ígérete elsöprő. Percek alatti tankolás és a dízellel vetekedő 800 km-t meghaladó hatótávolság. Ezzel a bevezetéssel a Scania közvetlenül az áruszállítás gerincvonalát támadja, egy olyan területet, amelyet a tisztán elektromos járművek még nem tudnak érinteni.
Ez egy stratégiai lépés, amely megmutatja, hogy a dekarbonizáció melletti elkötelezettségüknek nem csak egy útja van, hanem az összes egyszerre. A konkurenciának figyelnie kell. Az ultrahosszú távú nehézfuvarozás jövője talán nem csatlakozóval, hanem egy hidrogéntömlővel rendelkezik. 5. szám. Scania V8-es 770. Elérkeztünk ahhoz az abszolút csúcshoz, amit ma megvehetünk és vezethetünk. A Scania V8-es 770 a legnagyobb teljesítményű sorozatban gyártott gép Európában, és a Scania a legfényűzőbb csomagolásába öltöztette. 770 lóerő és 3700 Nm nyomaték találkozik egy V8-as motorban, amely a precíziós mérnöki munka műalkotása. Ez a teljesítményszint nem csak a kérkedésről szól. Konkrét, nagy tonnatartalmú munkákhoz készült a megengedő szabályozású országokban, vagy speciális szállítmányozók számára, akik értékelik a hágókon megtakarított minden egyes másodpercet. De ami ezt a kamiont különlegessé teszi, az az otthona. Az S-Streamline fülke a legprémiumabb konfigurációjában, a legexkluzívabb lakosztály kerekeken. A legmagasabb minőségű anyagok, kivételes méretű ágy, legmodernebb információs és szórakoztató rendszerek, valamint olyan hangszigetelés, amely a V8-as dübörgését távoli suttogássá szelídíti. Ezt a kamiont vezetni a maximális tekintély megtapasztalása. Ez a brutális erő és az extrém finomság végső kombinációja, szimbóluma annak, hogy a Scania a spektrum mindkét végét képes uralni. Ez a jelenlegi király, a modell, amelyre mindenki más a tisztelet és az irigység keverékével tekint. Ez a kézzelfogható csúcs, Svédország büszkesége kerekeken, amelyet ma megvásárolhatunk. 770 lóerő és 3700 Nm nem számok. Ezek a páratlan tekintély fizikai érzetei. A nyers erőn túl az határozza meg az S770-t, hogy képes ezt az erőt bársonyos csendbe és abszolút luxusba csomagolni a Streamline fülkében. Ezt a gépet azok választják, akik a legértékesebb vagy legnehezebb rakományokat szállítják, ahol a túlerő a biztonság és a működési tartalék szinonimája. Egy korszak csúcsát képviseli, bizonyítva, hogy a Scania felülmúlhatatlan vezetési élményt tud nyújtani, miközben uralja a nyomatékadatokat. Ez a jelenlegi király, aki trónjáról tekint a jövő trónkövetelőire. 4. szám. Új Scania Nexus. BEV vontató 2026. A Scania tudja, hogy a tiszta elektrifikációnak van egy fő csatatere, a nehéz regionális terítés. Erre a célra megerősítették az új Scania Nexus BEV-et, egy elektromos vontatót, amelyet kifejezetten erre a feladatra terveztek. Ez nem egy dízelmodell adaptációja, ez egy natív elektromos platform, amely maximalizálja az akkumulátor kapacitást, az aerodinamikát és a hasznos terhet. A kiszivárgott részletek körülbelül 400 km-es célhatótávolságot sugallnak teljes terheléssel és egy 500 kW-ot meghaladó folyamatos teljesítményt, ami elegendő a standard félpótkocsik vontatásához regionális körzetekben. A kulcsfontosságú innováció a töltőrendszerében rejlik, amely lehetővé tenné az ultragyors újratöltést a flotta telephelyein a kötelező pihenőidők alatt. A Nexus B EV-et arra szánták, hogy az logisztikai központok és városok közötti kiszámítható útvonalakon dízelüzemű kamionok ezreit váltsa fel, zéró emissziót és drasztikusan alacsonyabb működési költséget kínálva. Azzal, hogy nevet és saját identitást adtak neki, a Scania azt üzeni a nagy kiskereskedelmi csomagszállító és élelmiszeripari flottáknak, hogy komoly elektromos megoldásuk, nem csak egy kísérlet, úton van. Ez az a bejelentés, amely az elektrifikációt beszédtémából konkrét cselekvési tervvé alakítja a piac egy tömeges szegmense számára. A tömeges elektrifikációhoz kemény munkára tervezett eszközök kellenek, nem kísérletek. A Nexus BEV pontosan ez, egy natív elektromos vontató, amelyet az alapoktól a nehéz regionális terítésre terveztek. 400 km-es cél hatótávolságával és 600 elektromos lóerőt meghaladó teljesítményével arra hivatott, hogy közvetlenül váltsa fel a dízeleket a logisztikai csomópontok és a metropolis övezetek közötti ismétlődő útvonalakon. Nagy előnye a működési kiszámíthatóság és a radikálisan alacsonyabb karbantartási költség.
Azzal, hogy nevet és világos célt adtak neki, a Scania egy tiszta és emissziómentes útmutatást kínál a nagy flottáknak egy olyan szegmensben, amely napi szinten kilométerek millióit jelenti. Ez a munkavégzésre alkalmas, megbízható eszközzé vált elektrifikáció. Harmadik szám. Scania 25 literes V8. A felforgatók dobogóján egy olyan jelenkori égkövet találunk, amely a fosszilis energiahordozók nélküli jövő kulcsát tartja. A Scania 25 literes V8-as motorja nem közúti kamionokhoz készült. Ez a márka legnagyobb tengeri és ipari blokkja. Jelentősége azonban monumentális, mert a Scania megújuló üzemanyagok melletti elkötelezettségét képviseli. Ez a motor tanúsítottan és optimalizáltan 100%-ban képes olyan bioüzemanyagokkal működni, mint a HVO, a hidrogénezett növényi olaj. Ez azt jelenti, hogy kolosszális teljesítményt tud leadni, statikus konfigurációkban az 1000 lóerőt is meghaladva, közel nulla nettó szénlábnyom mellett. Létezése bizonyítja, hogy a belső égésű technológia nem halott, hanem újjászülethet a körforgásos gazdaság részeként. Olyan alkalmazásokhoz, ahol az akkumulátoros elektromos energia nem járható út, mint például uszályoknál, vészhelyzeti generátoroknál vagy ultra nehéz bányagépeknél, ez a motor reális utat kínál a dekarbonizáció felé. A Scania nem rejtegeti, hanem népszerűsíti. Ez egy határozott üzenet az iparágnak. Nekünk van megoldásunk az extrém teljesítményre ma is, és ez kompatibilis a fenntartható holnappal. Ez egy stratégiai eszköz, amely erősíti a teljes vállalati arculatot és technológiai diskurzust. Egy világban, amely a fosszilis tüzelőanyagok végét követeli, ez a motor az élő bizonyíték arra, hogy az égésnek van jövője. A 25 literes V8-as óriás, amelyet tengeri és ipari alkalmazásokban használnak, hitelesítetten 100%-ban képes olyan fejlett bioüzemanyagokkal működni, mint a HVO. Ez azt jelenti, hogy több mint 1000 lóerős teljesítményt tud generálni közel nulla nettó szénlábnyommal. Ez nem koncepció. Ez egy ma elérhető megoldás olyan szektorok számára, ahol az akkumulátor nem kivitelezhető, mint például a belvízi hajózás vagy az energiatermelés. A Scania ezt technológiai semlegességi filozófiájának zászlós hajójaként használja. Az üzenet erőteljes, a fenntarthatóság nem igényli az extrém teljesítményről való lemondást, csak a megfelelő üzemanyag kiválasztását. Második szám. Új Scania Aurora moduláris platform 2026. Közvetlenül a csúcs előtt találjuk talán a legokosabb és legnagyobb horderejű bejelentést. Az új Scania Aurora nem egy kamion, hanem egy moduláris platform. Ez az alapul szolgáló architektúra, amelyre a legtöbb Scania kamion épülni fog 2026 után. Ez a változás, amely technikainak és unalmasnak hangozhat, valójában a legfélelmetesebb a konkurencia számára. Miért? Mert egy modern moduláris platform brutális gyártási hatékonyságot tesz lehetővé, csökkentve a költségeket és az időt. De ami a legfontosabb, natív elektrifikációt és hibridizációt tesz lehetővé. Ez azt jelenti, hogy ugyanarra az alvázra és alapstruktúrára a Scania viszonylagos könnyedséggel szerelhet dízel, hibrid, akkumulátoros elektromos vagy akár üzemanyagcellás hajtásláncot. Az ügyfélre szabott testreszabás rendkívüli módon leegyszerűsödik. A karbantartás standardizálódik. Az Aurora a jövőbeli Scania termékcsalád fizikai operációs rendszere. Mostani bejelentése azt mondja a világnak, hogy a vállalat befejezte belső átállását, készen áll bármilyen technológia skálázására, amit a piac igényel, anélkül, hogy minden alkalommal mindent az alapoktól kellene újra terveznie. Ez egy sakkjátszma szintű vállalati lépés, amely biztosítja a Scania agilitását és jövedelmezőségét a következő évtizedben, függetlenül attól, hogy végül melyik energiafajta kerekedik felül. Ez a csendes felforgatás, amely a tervezőtermekben és a gyártósorokon történik, és ez az, amely valójában biztosítja a piaci dominanciát. A valódi felforgatás gyakran láthatatlan. Az Aurora platform nem egy kamion, amit az utakon látsz majd, hanem az alap, amelyre az összes többi épül. Ez a moduláris architektúra a Scania stratégiai mesterműve. Lehetővé teszi a dízel, hibrid, elektromos és hidrogén változatok agilis és jövedelmező gyártását egy közös alapon, egyszerűsítve a termelést, a karbantartást és a testreszabást. Ez a válasz az energetikai bizonytalanságra.
Bármelyik üzemanyag is győz, a Scania készen áll az integrálására, gyorsan és versenyképes áron. Ez a lépés biztosítja a teljes kínálat hosszú távú életképességét, és kétségtelenül ez az a hír, amely leginkább aggasztja a konkurencia mérnöki csapatait, a jövőt az alapoktól építik. Első szám, új Scania Super V8 2026. És elérkeztünk a csúcshoz, ahhoz a bejelentéshez, amely igazolja ezen videó címét, és amely lökés hullámokat küldött keresztül az egész iparágon. Az új Scania Super V8, amelynek bevezetését 2026-ra erősítették meg, nem evolúció. Ez egy forradalom a hengeren belül. A Scania felfedte, hogy a V8-as motorjának egy olyan új generációját fejleszti, amely minden paradigmát megdönt. Az ígért specifikációk szinte hihetetlenek. 800 lóerőt meghaladó teljesítmény, 4000 Nm/hez közelítő nyomaték, és mindez az üzemanyag hatékonyság olyan javulása mellett, amely elérheti a 8%-ot a jelenlegi 770 lóerős V8-ashoz képest. Hogyan lehetséges ez? A pletykák radikális technológiák kombinációjára utalnak. Olyan üzemanyag befecskendezési nyomás, amelyet közúti dízelmotorban még sosem láttak. Egy kétlépcsős, optimalizált változó geometriájú turbófeltöltő rendszer, egy teljesen új hőkezelés, amely csökkenti az energiaveszteséget, és valószínűleg egy 48 voltos lágy hibrid rendszer a segédrendszerek támogatására és az energia visszanyerésre. Ez a motor nem csak a teljesítmény királya lesz, hanem referenciaként kíván szolgálni a hatékonyság terén is a saját extrém kategóriájában. Ez a koronaékszer a végső bizonyíték arra, hogy a Scania hiszi, a belső égésű motornak, különösen a legikonikusabb formájában évtizednyi élete van még hátra, ha csúcs technológiával találják fel újra. Ez egy közvetlen ütés a konkurencia önérzetére, és egy világos üzenet a legigényesebb ügyfeleknek. Nem számít, mi történik a szabályozásokkal, mi továbbra is a bolygó leglenyűgözőbb kamionmotorját fogjuk építeni. Ez, barátaim, nem csak egy újdonság. Ez a fölény nyilatkozata, amely az egész piacot megrémíti. Mindent megváltoztató platformtól a mindent újra definiáló motorig, ez volt a Scania erődemonstrációja. De az igazi kérdés az, hogy mit jelent ez valójában neked, a sofőrnek, a flottának vagy a rajongónak. A hűséges P-szériától a jövő szörnyeteg Super V8-asáig ez a lista egyutazás a Scania DNS-én keresztül, robusztusság, innováció és a teljesítmény iránti megszállottság. Az üzenet 2026-ra egyértelmű. Nem elégednek meg a vezetéssel, minden szegmenst uralni akarnak, a legmélyebb bányától a leggyorsabb autópályáig, dízellel, elektromossággal vagy hidrogénnel. Ha te azok közé tartozol, akik azt gondolják, hogy már mindent láttak, a Scania épp most bizonyította be neked, hogy a forradalom még csak most kezdődik. Ezen óriások közül melyiket látnád legszívesebben a visszapillantó tükrödben? Mondd el nekünk kommentben, iratkozz fel, és ne maradj le ezen szörnyetegek részletes bemutatásáról. A legközelebbi alkalomig az információk gyorsítósávján.